hiszen már is érkeznek a szegedi kapuélások is. Az új bemutatójukat élvezhetjük majd. Ahogy ez véget ér, akkor majd egy kicsit közösen mozognak a szépek-szép lányokkal. Itt vannak ők 8 személyi kutyás Zsika vezeti fel őket, természetesen nagyasszonyuk. A lányokkal majd ezt folyamán is találkozhatnak, még pedig a Erzsébet kávézókon hatalmas buli vár rájuk, mégpedig karaoke showval és lepel partival. Hát különösen nézzük majd meg, hogy mi is lesz ez pontosan jól. Megint barátságról van szó, amit elárulhatunk. Szadri jön, a végén ugye a fiúk lesznek. Sokat becsukják egyébként. 8-an fekszenek ott egymás mellett. 8 szépségünk is van egyébként. Hoppá, hoppá. Ezt szeretném egy kicsit kapuérázni. Gyertek közelebb. Közben átadom majd a mikrofont Molnár Balázsnak, egy kicsit ő fogja segíteni. Jó nagy tervezet, érted magad? Úgy van, köszönöm. Nézzük akkor a második napon, ugye 4 sorrendben volt a kiesés, Bíró Melinda. Maradhat saját helyeden, de hát hogyha így könnyed, mi a mellett, hát így is lehet. A harmadik napon Oszkó Csilla búcsúzott. Ő is nagyon ügyesen versenyzett, de hát el kellett hagynia a játékot, de természetesen itt lesz velünk majd a játék végéig egészen vasárnap estig. A negyedik kiesőnk Lévai Szabrina volt. Délután 3 órakor már volt egy részeredmény hirdetés, akkor elmondtuk, hogy állnak a csajok, és ugye akkor az volt a részeredmény, hogy Emese, Regina és Ildikó volt az, aki kevesebb szavazatot kapott, és Betty volt az, aki ugye többet, mint a másik 3 lány. Most azonban változott a helyzet valamelyest, és elmondjuk most először azt, hogy ki az a lány, aki biztos nem esik ki. Először tehát ezt fogjuk elmondani. Az az, aki a legtöbb szavazatot kapta a 4 lány közül, nyilván ez is egyértelmű válik így, ez pedig nem más, mint előtt Ildikó. Ildikó nagyon sokan kedvelnek, a többi lány is nagyon sok szavazatot kapott, már 3 óráig is rengeteg SMS érkezett, aztán 3 óra után felborult a rendszerünk, és hihetetlen sok SMS jött. Hát most kiderül, hogy ki a kiesőnk. Ugye Emese legutóbb 2-szer védettséget élvezett, és nem kellett búcsúzni a játékon, nem is kellett várni a szavazatokat, most azonban nagyon is kellett. Hát Regi is volt már itt, és Betty is volt már a 3 között, úgyhogy nem lehet tudni, hogy most hogyan szavaztak az SMS-ezők, illetve hát én, aki húzom az időt, tudom. Azt kell, hogy mondjam, hogy aki biztosan tovább jutott, az nem más, mint Regina. Mégiscsak itt vannak a kapuélások, mégiscsak itt van a barátod. Ez a mai nap nem alkalmas a búcsúra. Ugye ugyanezt mondtuk tegnap Lévai Szabinak is, akkor nem sikerült. Tehát Emese és Betty közülük kerül majd ki valaki, aki elbúcsúzik a mai nap folyamán. Megtudjuk, hogy a 2 védettség után sikerül-e Emesének bennmaradnia, vagy Bettynek sikerül továbbra is folytatnia a versenyt. Egy biztos, hogy most már a dobogósok közé lehet kerülni, tehát az a lány, aki bennmarad, biztosan benne lesz a legjobb 3-ban, és szombaton és vasárnap már csak ők versenyeznek a szépek-szépek szívén, természetesen a többiek is maradnak, ma este is burizunk. Hát leginkább azt kell majd ma este vigasztalni, akinek ma a nevét elmondjuk. De előbb azt a lányt mondom, aki tovább jut a versenybe. Ez a lány pedig Emese. Emese a továbbjutó, Betty pedig a kieső. Hát Betty, egy puszit adok neked. Hát ez meglepetés volt, hiszen ugye gyakorlatilag 3 órakor még vezettél,
Ugye ez volt a részinformáció, de a végére ugye nagyon sok feladatot kaptak a lányok, nyilván megtudtátok, bajban vannak, kapták az SMS-eket, és hát ők kaptak most többet.